Sziasztok! Egy újabb trükköt fogok nektek bemutatni. Megkérjük a nézőt, hogy húzzon egy kártyát. Most ezt húzza. És fejjel fölfelé visszarakja valahova, úgy, hogy mi nem nézünk oda. Ő így berakja. Most megforgatom a paklit. És ugye, mint látjuk, itt meg van fordulva az ő lapja. Megfogom, megrázom, és mind a kettő oldala hátlap lesz. Majd visszahelyezem. Megforgatom még egyszer a paklit. Itt van ugye megfordulva a lap. Megrázom, és visszaváltozott. Hát ennek a trükknek a magyarázata nem bonyolult. Van egy ilyen lapunk, amit igazából csak különleges paklikhoz kapunk, amikor megvesszük. Én ezt a paklit nagyon tudom ajánlani. Zárójelben mondom, hogy ilyen van Dynamo-nak, és ahhoz a paklihoz jár egy ilyen különleges kártya, a többi pedig csak színészkedés. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videómat is. Sziasztok!